Sziasztok gyerekek! A Bors online bulvár újságnak az internetes változatát böngészgettem, és ott bukkantam rá a hírre, hogy tulajdonképpen nem is karácsonykor van karácsony, és ez onnan ered ez a cikk, hogy a pápa írt egy könyvet a Jézushoz kapcsolódó témákról, és hát már többféle idézet volt benne, több napon keresztül visszatér ez a téma a Bors újságban, és ma jutottam el oda, hogy ez annyi hullámot generáljon bennem, hogy itt szóba hozzam. Az első az volt, hogy hát nem is voltak bárányok a Jézus születésénél. Hát visszanéztem az evangéliumot, azt írják benne, hogy jászolban született Jézus, akkor most vagy nem jó a fordítás, amit a római katolikus egyház elfogad, vagy a jászol alatt nem ugyanazt értjük, vagy pedig azt gondoljuk, hogy ha valamit nem írtak le benne, akkor az nem is volt ott. Tehát, hogyha aznap nem írják vele, hogy aznap fölkelt a nap, akkor valószínűleg a nap sem sütött akkor. Ezzel a logikával. Tehát ez volt az első, hogy nem voltak bárányok, nem voltak a napkeleti bölcsek, lehet, hogy nem is hárman voltak, hanem csak egy volt. Ezt még úgy megemésztettem. A mai cikkben arról volt szó, hogy leírja, hogy hát nem is biztos, hogy karácsonykor született Jézus, és nem is biztos, hogy jókor ünnepeljük a karácsonyt. És hogy ez a téli napforduló, ez egy pogány dolog, ugye, mert hát az biztos egy pogány analógia, hogy az év legsötétebb napján születik le a fény hozzánk. És utána még az is kiderült, hogy hát lehet, hogy nem is 2012-t írunk, mivel ugye az időszámításunk egy Jézus születésétől legalábbis a világnak túlnyomó részén Jézus születéséhez kapcsolódik, és mivel azt egy szerzetes, hát utólag számolta ki, és lehet, hogy tévedett, meg nem jól okoskodott, tehát lehet, hogy 5 évvel korábban született Jézus, és már 2017 van. Szóval egyszerűen nem tudtam, hogy sírjak, vagy nevessek, és hogy ennyire lényegtelen dolgokkal foglalkozunk, és azt mondom, gyerekek, hogy na azzal foglalkozzatok, hogy mikor van karácsony. A szülés minden nő életében egy fenköl dolog, nagyon fájdalmas, eleinte, amikor várandós lesz, fél tőle, hogy annak a félelemnek a megjelenítője az első 3 hónapban az, hogy hány, ugye az elutasítás, és aztán, ahogy egyre nagyobb lesz benne a kis magzat, egyre inkább a boldogság tölti el, és tudja, hogy valami csodálatos dolog fog történni vele, és hogy egy új élet fog a világra születni, és ez milyen egy nagyszerű dolog. És ugyanígy van a Krisztus szellem is, hogy eleinte félünk tőle, félünk a kövesült úttól, félünk a keskeny úttól, félünk a nehézségektől, hiszen nem adnak ingyen semmit, és ára van annak, hogy a Krisztus szellem megszülessen bennünk. De gyerekek, ne várjatok karácsonyig, ne várjatok december 24-ig, már ma megszülethet benned a Krisztus szellem, és arra vár, hogy megszülessen. Sziasztok gyerekek!